Jó, bassz meg. Aha. Még jó, hogy az összes avat a pofámba kapom. Bassz meg, és akkor én mit mondjam? Bassz meg. Kanyar, bassz meg, ilyen gyorsan is emettem vissza a kó. Szólja! Kanyar! Figyeljetek, skacok, kanyar! Ne együnk, ez a repos, már nem is kell kormányot. Bassz meg, az összes soha a pofámba. Milyen szikrázat hallod? Megérti a szikrázatok! Ez a pöcsi zsápodom, mert tökéletesen látni. És ahogy ne olyan gyorsan hallod? Már egy kurva csankter, hogy lecsukódik. Nem hiszem. Csak szikrázik. Ja. Mondd neki, ne olyan gyorsan! Olyan gyorsan, te nyomorék. Nem látom semmit, ne olyan gyorsan! Lassíts. Lassíts. Nem, már leesek a falba. Jó, várj, kortában tart, hogy csak fal. Már gyorsan! Ha? Már gyorsan! Micsoda? Már gyorsan! Menj gyorsan! Ne, már az összeset a pufámba hozva, nem érted? Vagy Ezt már nem vagyok a kezem teljesen! Fék! azt a rarot! Vedd le gyorsan, vedd le gyorsan. Hol van? Bazd, nem tudom lekötni. Vegyétek le alatt. Vedd le. De ez nem rendőr, mit parázol. Bazdi, fogd meg a hátszibát, hogy oda fagyod. Jó. Gyere! Ott direkt pofázzuk, ne olyan gyorsan. De, a tükrön, bazd meg. Geci, totál lefagyott a keze, hallod? Hallod? Várj egy picit. Van itt a radartalomnak a kamera elfétszi. Lehetett látni, hogy kigrázik a szangból. Az meg nagyon durvát. Töröd le az egész szavú, bazd meg. Nem tőzsd le, hallod, Ádám? Menjünk tovább. Nem fognak. Menjünk tovább az erdőszál. Odaadj a te! Ott az erdőszál. Ennyi. Majd megnézzük. Már megnézzük azt. Onnan felrakom fészre. Az meg, hát mondom direkt. Hát is lehet, totál nem vagyok. Itt hallottam gyorsan, azt nyomtam neki, bazzeg. Talán hallottam, de gyorsan. Na mi ez? Kicsit befagyott, nem? Figyelj. Harmad, szerintem már jön tiszta idő. Gyorsítottál. De most akkor ki? Befagyott, mi? Most akkor mi van? Nem megy tovább. Ne állítsd le, mindegy akkor. Nem bírom, basz meg. Nem baj, majd ő is lejár magától. Mi a fasz van? Hát jobb! Te a izé hoteszta. Nem, kellett... Jó, vagy nekem furra elfogyott a kezem. Hallott, kell el, benned bízok, itt a szállott. Basszul meg. Benned bízok, te hülye. De hogyha adok ilyen... Már jó izé, már is itt az. Nekem is kell ülnem, basz. De ne gyorsan, Ádám, hallod? Nem gyorsan. Komolyan.
Menj gyorsan, bazd meg, tényleg már izében. Állásunk, bazd meg, tudod milyen így gödrökbe? Hát hallottam, hogy még van volt hóban, de megpróbál felmenni hóra oldalra. Hát csak nyomtam sziktári gondolat. Ma megfogyott a kasztyú. Te se bír majd indulni. Így lenne a jó. Jön az autó, hallod? Mondd neki, hogy ne gyorsan. Ne menjél gyorsan, Somogyi. Hát így jó. Gyere, nyisd ki a szálat! Geci, akkor őrültséget! Tudtam neked, ne gyorsan, bazd meg. Hogy járj, már lefogyott a kezem teljesen. Fékezzetek le, srácok! Somogyi, álljál meg! Ne videóztál, menjen! Menjen, mondd neki, menjen, azt nem tud videózni. Menjél! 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 Te csak mennyi. Nem tud videózni már. Jó van. Nem köszönhetem. Ne videózzak akkor? Nem kell. Akkor Somogyi, álljak azt a beszállókba, az meg. Hát ott maradja. A fasz, jöjj, tudod, hogy fázik a kezem, totál lefagyott. Somogyi, állítsd ezt a gecit, na hát nem érzem a kezemet. De ne gyorsan, hallod. Álljak.